Nagy szeretettel köszönt mindenkit, a Kettős Kereszt Ketten Főzünk. Sziasztok! Kelkáposzta főzeléket fogunk készíteni, tartsatok most is velünk! Az asztalon már láthatjátok is a hozzávalókat, egy szép nagy fej kelkáposzta, némi krumpli, a rántáshoz liszt és olaj, a fűszerezéshez pedig só, 3 gereszt fokhagyma, majoránna és egészkömény. Sikerült olyan kelkáposztát vennünk, aminek ilyen szép, harsány zöldek a külső levelei, természetesen ezeket is fel fogjuk használni. Ezekkel a külső levelekkel kezdjük a szeletelést, a középen futó vastag, keményebb eret persze kivágjuk. Látjátok, erről beszéltem. Amikor már a külső levelekkel végeztünk, nagyobb darabokra vághatjuk a káposztát, és úgy folytathatjuk a szeletelést. Csíkokra vágjuk, és durvára kockázzuk. Akkor folytatjuk az aprítást. Nagyon nagy fej a káposzta, ezért nem fogjuk az egészet felhasználni, majd lemérjük nektek, hogy mennyit használunk, a maradékot pedig a holnapi húslevesbe fogjuk tenni. A felaprított káposztát folyóvíz alatt átmossuk. A krumplit már megpucoltuk, felkockáztuk, még annyi előkészület van hátra, hogy a 3 gereszt fokhagymát apróra vágjuk, nagyon jót fog tenni a főzelékünknek. Közben oda tettük melegedni a vizet, most beleszórunk 2,5 teáskanál sót. Mehet is bele a kelkáposzta, ahogy ígértük, lemértük nektek, bő 70 dekagrammot használunk. Mivel mi a külső vastagabb leveleket is felhasználtuk, ezért adunk egy kis előnyt neki a krumplihoz képest. Beletesszük a fokhagymát, 1 teáskanál egészköményt adunk hozzá, nyilván aki szeretné, használhat őrölt köményt, továbbá 2 teáskanál majoránnát, ami fontos fűszere a kelkáposztának. Láthatjátok, már bugyog a víz, kezd összeesni a kelkáposzta, de még adunk neki pár percet, mielőtt a krumplit hozzátesszük. ...8-10 perc után beletesszük a krumplit, ezt is lemértük, fele akkora mennyiségű, mint a kelkáposzta, azaz 35 dekagramm.
Még a káposzta készítése előtt bekevertünk egy adag fasírtot, mi nagyon szeretjük, és a kelkáposztához nekünk ez illik a legjobban. Amíg puhul a káposzta és a krumpli, bőven van időnk kisütni. Ha valakit érdekel, hogy mi hogyan készítjük, a csatornánkon megtalálja. Elkészítjük a rántást, néhány evőkanál olajon megfuttatjuk a lisztet, először 2,5 evőkanállal teszek bele, később majd még egy picit pótolok. Van, aki tesz piros paprikát is a rántásba, hogy szebb színe legyen. De most neked kedveztünk szívem, mert tudom, hogy te anélkül szereted. Mi nem szeretjük túlsűríteni a főzeléket, de aki szeretné, hogy sűrűbb legyen, tegyen bele több lisztet. A forró rántásba hideg vizet teszünk, és alaposan elkeverjük. Muszáj lehűteni, hogy ne a forró káposztához adjuk a forró rántást. Még egy pici vizet hozzáadok, elkeverem, és beöntöm a fazékba, azaz berántom a főzeléket. Alaposan elkeverjük, és megvárjuk, hogy rottyanjon egyet. Kóstoláskor úgy éreztük, hogy még egy pici sót igényel, azt pótoltuk. Még egyszer átkeverjük, és el is készült a kelkáposzta főzelékünk. Mi nagyon szeretjük. Ha tetszett a videónk, ne felejtsétek el megnyomni a like gombot. Ha a többi videónk is tetszik, és nem szeretnétek lemaradni a további tartalmainkról, iratkozzatok fel a csatornánkra. És ne felejtsétek, ketten főzni jó! Sziasztok!